Lehet, hogy kimaxoljuk a legnagyobb hülyeséget, ami létezik. Szándékosan nem fogok tenni zenét alá, meg semmit. Ne vigyél be pisztolyt, miért nem? Szeretnék még kérni egy cappuccinót. Az alábbi nézőinknek köszönjük a támogatást. A levegő forró és éget a nap. Sülünk a motoron, a vérünk hajt. Na, ilyet se láttam még. Úgyhogy velem együtt meg tudjátok nézni. Motor and Bike Wash. Vagyis motormosó. Azt, hogy jár-e hozzá a szőke csaj, azt mondjuk erősen kétlem. De van motormosó. Hát én még ilyet nem láttam. Gyakorlatilag ugyanaz. Van itt egy darab gőzborotva. Ugyanúgy samponos mosás. Nem tudom olvasni. Penzió, bassapresszó, bla. Beállsz a motorral. És meg arra is figyeltek, hogy egyébként emelkedik, az dől arra lefele. Szárító. Ugye szárító? De akkor ez fúj. Aha, akkor ez nem szív, hanem fúj. Ó, tényleg. Tamás, hosszabb lekvárt? Köszönöm. Nem hoztál Tamásnak lekvárt? Várj, hova lett már megint? Tamás? Otthon maradt. Jó reggelt. Jó reggelt. Úgyis a hangzavar van, nagyon nem lehet hallani, de itt is védasztalosak vagyok. Mi ezt választottuk. És ebben a szállodában vagyunk, de CDH néven fut. Milyen a szálloda? Kényelmes, nagyon szép. Kutyu betámadott, kutyu. Lehet, hogy kimaxoljuk a legnagyobb hülyeséget, ami létezik. Mikor kell elindulni zarándoklatra? Várjatok, fél egykor, nem? Hát az igazi. Na szóval, most pedig, mindjárt vissza, föl fog menni a Santuario Madonna di San Lucahoz. Ha nem így kell mondani, akkor Lucia vagy valami ilyesmi. Na, innen indul a zarándoklat, majd onnan mindjárt fogjátok látni. Itt is el tudom mondani, hogy Bologna ide, vagy Bologna oda, meg elvileg a olaszok ott pörögnek, hogy így ki van halva minden, tehát sehol senki. Ami egyébként annyira nem zavar, csak furcsa. Föl kell venni a kis kutyimat, amit a Lalitól kaptam. Lali hol van? Lali? Már lehet lemaradtak. Tamással, Tamás sincs, még nem értek ide. Akkor várjunk. Még várjunk egy kicsit. Hát, ha beragadtak valahol. És nincs velünk a biztonsági felelős, Káspré. És már így nem nagyon szeretem, sőt nem szeretem magammal hordani, de úgy kezdem magamhoz szokatni a gondolatot, hogy ez legyen mindig itt. Nem szeretnék semmilyen meglepetést. Menjünk zarándokútra. Neki? Egészség. A legfontosabb mozzanat mindig az, hogy kulcs. És akkor ezt megbeszéljük, hogy a kulcs első fiók. Jó? Ott van benne a szálloda kulcsa is. Rázár. És miután bevedeltük itt a juice-t, ott kezdődik. Ott. Rögtön bejöttünk itt a nagy kapun. Tudom nektek, hogy itt van a nagy főbejárat. Az, mert arra is sírok vannak. És én még ilyet nem láttam. Gyertek, így bejövünk. Hatalmas nagy tér arra pedig folyosó. Ez nem templom, nem temető lesz. De furcsa. Hatalmas nagy kereszt. Márványból. Famiglia Genoro Fabri. Ez egy temető. Én még ilyet nem láttam. Nem a Fridláda. Hihetetlen. Végestelen végig. Arra is. Egész díszes még itt az üveg is. Azt a mindent. Box. Valami zenész lehetett talán. Ilyen hangjegyek vannak. Rendes szoborral.
Gilberto Gabini. 1924. Jön a Mónika, nézzétek meg, mekkora az egész hely. Ő itt Mónika. A kicsike. Mit szólsz hozzá? Hihetetlen. És nem tudom nektek megmutatni, de a lényeg az, hogy alattunk ugyanez van. Igen, és érzem, hogy jön fel a húzat. Számomra hihetetlen. Egyébként emlékszel rá, a útközben látunk messziről ilyen ilyesmit. Csak nem ennyire kidolgozott, hanem ilyen kisebbek voltak. És azt nézzétek. Hát ezt meg kell nézni. Hát azt nem hiszem el. Hatalmas és egyben gyönyörű. Ez egy temető. A katonasír, ott is sírok, nem tudom. Ott pózol egy katona. Erre jártok, ezt okvetlenül nézzétek meg. Számomra ez hihetetlen, hogy ez a... Most tényleg úgy érzem, visszamentem a időbe. Mit szólsz hozzá? Meg se tudok szólalni. Ez csak teljesen véletlen. Ó, ezt a fát nézd, de jó. Tudom, ez csak egy fa, de ez szokott lenni, ilyenek szoktak lenni az útszélén. Tudjátok, azok a hosszúkások. De ez ilyen mega nagy. Brutális. Menjünk mondjuk itt be kíváncsiságba. Tiszta, mint valami római. És nagyon jó állapotban van. Tehát az a szép, hogy látszik, hogy gondozott, szépen nyírt sövények. És ez egy temető. Ja, és a kedvenc illatom ez a gyanta. Ó, na most látom, mi van bent. Nem fogjátok elhinni. Milyen szépen kidolgozott. Szándékosan nem fogok tenni zenét alá, meg semmit. Ez csak így lehet. Kommentár nélkül. A Certosa di Bologna egykori Karthausi kolostor, amelyet 1334-ben alapítottak Bologna városában. A kolostort 1797-ben Napóleon uralma alatt feloszlatták, majd 1801-ben a város monumentális temetőjévé alakították át. A temető Európa egyik legrégebbi és legjelentősebb sírkertje, amely híres a 19. és 20. századi szobrászati és építészeti alkotásairól. A terület különlegessége, hogy a korábbi kolostor épületeit használták fel a temető kialakításához, így a látogatók egyedülálló művészeti és történelmi élményben részesülhetnek. A temetőben található műalkotások jól tükrözik az olasz művészet változásait az elmúlt 2 évszázadban. A látogatók megcsodálhatják a különböző stílusú és korszakú szobrokat, síremlékeket és építészeti megoldásokat, amelyek mind hozzájárulnak a hely különleges atmoszférájához. A temetőben található síremlékek pontos száma nem ismert, mivel a temető több mint 2 évszázados története során folyamatosan bővült és számos síremlékeket tartalmaz.
A Csertolszeti Bolonya nem csupán temető, hanem egy szabadtéri múzeum is, amely bemutatja Bolonya gazdag kulturális és művészeti örökségét. A temetőben tett séta során a látogatók betekintést nyerhetnek a város történelmébe, és megismerhetik a helyi művészek munkáit. Nézem ezt a szobor, és ott a gyertyatartón nézem, hogy milyen szép, ki van formálva az a madár. Ott látjátok? Na, az valójában élő. És ott egy másik. Néztem, milyen szépen meg van csinálva. De ő rendes madár. Igaz, hogy egy temető is tisztelet a holtaknak. Ugyanakkor ezt látni. Ó, nézzétek már. A robot fűnyíró. Milyen dózsa levegő itt. Azt a mindent, milyen dózs levegő van. 1938. Ez milyen régi lehet szerinted? Nagyon régi. Nagyjából itt egyszerűbbek a sírok. Látszik, hogy 1907. 54. És akkor itt vannak azok a bizonyos szellőzők, hogy ott mászkálunk fönt. Még vannak helyek. Vagy legalábbis azt gondolom. 1870. Ez meg 1943, csak kikapott a hármas. Nos, ez a bejárat, és egyébként innen indul a sétánk, amit egy kicsit most meghosszabbítottunk, azáltal, hogy besétáltunk itt rendesen. Viszont én azt gondolom, hogy matricázni fogunk, és elméletileg ez az, ami fölvisz a végtelenbe és tovább. Na de, ide fölnyalunk egy matricát, úgy döntöttem, és aztán megkeressétek meg. Itt van a nagyon szép temető, itt van a csavargó, és indul a toporroller. Egyébként a lépés számlálunk szerint 2827, úgyhogy várj csak. Kezdjük előről. Nyomunk egy újat. Tehát go. Innen az elejétől. Na nézzük, hány darab lépés lesz. Ilyenkor érdekesek ezek az órák, hogy mit tudnak. Most nem bánnék egy hűsítőt, valamit. Mónika? Én is igényelnék egyet. Az előző majdnem 2 órát bókláztunk, hogy csak szólok. Még mindig maradt olyan része, amit nem néztünk meg. Tehát ez a ti feladat. Na mondd ki te. Ti feladatotok lesz. Ezt milyen szépen kimondtad, én is megpróbálom. Ti feladat. Egyébként itt van mellettünk egy hatalmas stadion. Nem lesz benne italt, poharat, blablabla, de érdekes. Ne vegyél be pisztolyt, miért nem? A bukósítakot se. Ja, és még kamerát se. Elég kemények vagyunk, onnan indultunk, ugye ott a vége, nem ennyire messzire, 10 perc járás. Majd meg is álltunk. És iszunk egy ilyen energizót, meg biót. Cserélünk. Szóval a nagy menők 10 percre megálltak. És feltöltjük a raktárakat, és akkor tovább hajtunk. Igen, Mónika kérdezte, hogy? Ilyen rész lesz végig. Így van, ez a világ leghosszabb fedett folyosója talán. Látom, motorok jönnek onnan föntről. Úgyhogy szerintem föl lehet menni arra.
Az árkádokat 1674 és 1793 között építették, hogy védelmet nyújtson az időjárás viszontagságai ellen a zarándokok számára. Az árkádokat úgy tervezték, hogy szimbolikus jelentőséggel is bírjanak. A boltívek száma 666, ami nem véletlen, mivel a keresztény hagyomány szerint az ördög számát jelképezi. A hosszú árkád, amely a szentélyhez vezet, a bűnön és a gonoszon való lelki győzelmet szimbolizálja, amit a szűzanya kegyhelyének elérése koronáz meg. Az út nem csak fizikailag, hanem spirituálisan is egy hosszú utazás jelképe. Az UNESCO a bolonyai árkádokat 2021-ben a világörökség részévé nyilvánította. Látszik az elgyötöltségben? Tudom. Ömlik rólam a víz, gyerekek, és 5 perc jövünk. Hát nem, jóval több. Mónika, mondjak nektek valamit? Ráhozunk még egy napot itt Bolonyában. Holnap visszajövünk ugyanide, megcsináljuk ugyanezt az utat, csak motoros ruhában. Motorral is fel lehet jönni. Olyan emelkedő van. Ott a kocsi meg is vált. Kocog a néni is. Tudjuk, hogy 3 méter múlva összeesik és kész. Na, szerintetek? Nem, még van. Azt hittem vége. Na, szóval még onnan jöttünk. 4,9 km onnan ide föl, és a Szopoló rollert megfejeljük, mivel is? Hogy meg felmegyünk. Fölmegyünk a tetőre. A tetőre. Szóval attól följebb így néz ki, egyébként 5 euróba kerül fejenként, hogy még szívhassunk. Na gyertek! A bolonyai Santuario Madonna di San Luca története évszázadokra nyúlik vissza, és szorosan összefonódik a vallási hagyományokkal, művészettel és a város kulturális örökségével. A szentély a Monte della Guardia hegyen található, Bologna várostól nyugatra és a 12. században is fontos zarándokhely volt. Az eredeti kápolnát 1194-ben építették, hogy helyet adjanak a Szűz Mária kegyképnek, amelyet a hagyomány szerint egy görög szerzetes Theodorus hozott Itáliába, Konstantinápolyból. A kegykép a Fekete Madonna ábrázolásainak egyike és csodatévő erejéről ismert. A jelenlegi barokk templomot 1723 és 1757 között építették Carlo Francesco Dotti tervei alapján. Az épületet a város és a környék lakói jelentős támogatásával finanszírozták. A Madonna di San Luca kultusza különösen fontos Bolonyában. A város lakói Mária közbenjárását kérték járványok, háborúk és természeti csapások idején. A Santuario Madonna di San Luca a mai napig fontos zarándokhely, és évente turisták ezreit vonzza. Utolsó pár lépcső. Aztán már nincs följebb. 153. Ja, púzus, ja. Móni észrevett egy-két apróságot, akiknek rosszul sikerült a kirándulás. Egyszer van ott egy táska, csak kicsit arrébb egy kocsi kulcs is. Ezt nem tudom, mivel tudnám kiszedni horgászbottal. Na, szóval magasabbra nem lehet menni. Hát, ott a stadion. Sky Experience. Ha esetleg ki akarnál, itt elsőségében tud részesülni. Itt a fejre vigyázz. Buksi, buksi. Jó, büszke vagyok rád, kedves Mónika, megmásztál minden hegyet. Ez a másik hülyével. Innen még le kell jutni, tudod. Na, szóval megmásztunk mindent. Megmásztunk a hegycsúcsra is. Ettől följebb itt már nincs, viszont lejjebb igen. Azt gondolom, hogy ez megéri ide felsétálni. Magába a bazilikába ingyen lehet menni, viszont föl a kupolába, ami ott van, de mondjuk tetére nem lehet kimenni, csak egy darabon lehet. Az bizony 5 euró per kop. Szóval meghódítva. És arra van az Oiectum Santuario della
az a Lucce. Egész idáig motorral simán föl lehet jönni. Ott nem állnék meg, de itt a ide sarokba egy-egy motor ide szerintem el lehet lakni. Senkit nem fog érdekelni. Úgyhogy igazából ennyi. Kislány megunta, úgy látom. Azt mondta, hogy nem megy tovább. Na, itt vagyunk már, ez az utolsó egyenes. Mondom, a futballrajongóknak ez érdekes lehet. A Bolognának a stadionja. Az utolsó méterek következnek. És... welcome home. Menjünk vacsorázni. Aha. Nos, hát végül megint kötöttünk ki. Megint a Peroni van, és a helyszín is ugyanaz. És ugye Mónika elmondja nekünk, hogy mi is ez, mert a gőzöm sincs. Csak még először meghinti sóval, ugye? Ez kérlek tortán, néni bolonyai rakval, parmezánnal a tetején. Ó. Biztos, hogy nem olyan paradicsomos, mint nálunk csinálják. Igen. És most kértem egy ilyen kávés dolgot, amit úgy rendeltem, hogy a szomszéd asztalra rábögtem, hogy nekem is hozzon egy olyat. Egyébként ez az étterem, majd megadom a koordinátát, szóval nekem a bácsi egyáltalán nem szimpatikus, meg nem szimpatikus az egész kiszolgálás, de a kaja meg marha jó. Attól függ, hogy ki dolgozik. A mai kiszolgálásra meg vagyunk elégedve. A maival igen, a tenapival nem jönnék vissza. Most nem tudják a többiek se, akik tényleg ide jönnek, vagy mi se, hogy ma ki dolgozik. Tegnap ugye a Morcos bácsi volt, aki kihozta az étlapot, olaszt. Mint kiderült, van angol étlap is, fure. Tegnap boros pohárul ittuk a sört, most kaptunk rendes poharat. Jaj, el akarom nektek játszani, hogy a kiszolgálást itt, hát azon beszarás. Na, majd szeretnék még kérni egy cappuccinót. Viccen kívül mellettünk lévő asztalnál a hölgy, teljesen normálisan mondta, hogy még szeretne egy cappuccinót, vagy valami ilyesmit, olyan macchiato, mit tudjátok ezeket. De és hogy kell csinálni? És akkor így ilyen arcot vágott, hát nagyon durva. Eddig ez a 4. nap, várjál. Csütörtök, péntek, szombat, 4. 4. nap összességében. Nekem jó volt végre. Volt egy kis edzés. Hiányzott. Most mondom, hogy 20.340 lépésnél tartok. Hát jóval többet, meg kisebb a lépéstávolsága. Nekem 22.634. Itt egy motorparkoló, ez mióta van itt? Komolyan kérdezem, hány napja vagyunk itt? Ez a második. Ez a második. És itt egy motorparkoló. Eddig ezt hogy nem vettem észre? Szellemileg fogyatékosnak érzem magam. Most komolyan, hogy... Közvetlen szembe a bejárattal szembe. Ez eddig is itt volt? Akkor ezek szerint... Hogy vágyom a lépcsőzésre? Nagyon. Sehogy. Kéne egy kulcs. Van, túl. Kell dugni. Kinyílt. Sima szoba. Klíma. Van. Automatán. Jó éjszakát. Jó éjszakát. Jó éjszakát. A levegő forró és éget a nap. Sülünk a motoron, a vérünk hajt. A szél az arcunkba csap, szinte